A Karcagváros közbiztonságáért díjat Antal Júlia, címzetes rendőr alezredes, a közrendvédelmi osztály osztályvezetője, a Karcagi Rendőrkapitányság ünnepi állománygyűlésén vehette át. A megjelenteket Kele János rendőr alezredes, a bűnügyi osztály osztályvezetője köszöntötte. Mindig valaki, aki valamilyen kiemelkedőt tud nyújtani, az kapja meg ezt a díjat. Az önkormányzat adományozza a mi javaslatunkra. Én azt gondolom, hogy ez a díj, ez nem csak a múltnak szól, nem csak az elvégzett munkának szól, hanem az a jövőnek is szól. Szól a jövőnek a jutalmazott részéről, hogy csak így tovább, és szól mindenki másnak, hiszen ez egy példa, amit látunk magunk előtt, és ha ezt a példát követjük, akkor eredményesen fogunk tudni együtt dolgozni. És azt gondolom, hogy ez a legfontosabb, hogy együtt, ez a szó a legfontosabb a mondandómba, és a legfontosabb, hogy a közrendért, a közbiztonságért tegyük meg azt, amit tudunk, és lelkiismeretesen dolgozzunk. A díjátadón beszédet mondott városunk polgármestere, Szepesi Tibor is, aki a következő szavakkal méltatta a rendőrök és a díjazott Antal Júlia munkáját. Mi karcagiak és karcag környékiek, de talán mondhatom azt, hogy Magyarország lakossága is büszkén ismerjük el azt a munkát, és köszönetünket fejezzük ki azután a munka után, amelyet önök végeznek az élet számtalan területén, hiszen a rendőrségi állomány az, amely nem csak a közrend, közbiztonság, hanem még az élet számos területén máshol is helyt kell, hogy álljon. Szeretnénk elismerni azt a munkát különböző díjakkal, lehetőségekkel, amelyet értünk végeznek. Ennek egy része és egyik díja az, hogy Karcagváros önkormányzata megalapította a közbiztonságért díjat, amellyel azt a kimagasló munkát végzett kollégájukat tudjuk jutalmazni, aki a parancsnokok felterjesztése alapján ebben az évben, vagy abban az évben kiemelkedő teljesítményt nyújtott. Bízom abban, hogy ez megerősítése, ez a díj, annak a hitnek, amellyel naponta, nap mint nap végzik önök a feladatait. És hát akkor engedjék meg, hogy Karcagváros önkormányzata nevében, hogy a hivatalos részt is felolvassam. Karcagváros önkormányzat képviselőtestülete az 56/2024-i képviselőtestületi határozatával Karcagváros közbiztonságáért díjat adományoz Antal Júlia címzetes rendőr alezredes, a Karcagi Rendőrkapitányság közrendvédelmi osztályvezetője részére. További jó munkát, kitartást és hitet, erős hitet kívánok. És egy csokorvirágot is. Antal Júlia több évtizedes rendőri pályafutás alatt olyan szakmai felkészültségre tett szert, ami kimagasló és példaértékű. A díjazott megköszönte a város képviselőtestületének és polgármester úrnak, valamint a kollégáknak azt, hogy ezt az elismerést átvehette. Riporterünknek elmondta, hogy míg egészség engedi, szolgálni fogja kisvárosunk közrendjét, közbiztonságát. 1998 óta dolgozom, és főképp ugye a rendészeti szakterületen, ezért ez a díj átvétele számomra egyébként a legfontosabb, mert ősgyökeres karcagiként a Karcagváros lakosságának a közbiztonság érzetét szolgálva a legfontosabb és legfőbb feladatomnak tartom az elmúlt 30 évben is, és az követő időszakban is. Nagyon megtisztelő számomra ezen díját vétele. A Karcag Televízió valamennyi munkatársa nevében gratulálunk Antal Júliának a Karcag közbiztonságáért díjért. További jó munkát és jó egészséget kívánunk neki.